Szent Mihály napja felé az idő, kelet felől jön a felhő. Sírnak, rínak a bárányok, szegődnének a juhászok. Kelj fel, bojtár, elaludtál, elment anyáid maradtál. Kerülj egyet a tanyába, megfő a hús vacsorára. Sárga kampó, csengő csacsi, kihajtott bán, lupú Jancsi. Aranyos az ostor nyele, a bojtárját veri véle. Esik eső, fú a szél, hull a fáról a levél, káromkodik a juhász, hisz a temel anyája széjjel mász. Eredj, édes bojtárom, térítsd vissza anyájom, el ne hagyjál egyet is, hisz a temel, mert számos a legkisebb is. De sok eső, de nagy sár, de sok kislány megcsalt már. Ha még ez az egy megcsal, hicsa te megátkozom, hogy meghal. Aki kondás akar lenni, a bakonyba menj el lakni. Ott tanulja meg a lopást, meg a mangalica vágás. Felment a kondás a fára, makkot ráz a disznajának. Pici szőke, pici barna, majd levág a kondás bajta. Levágták a nagy kanomat, azt a híres jószágomat. Serpenyőbe sül a húsa, messzire érzik a szaga. A kondásnak zsíros inge, tarka kötős felesége, tarka kötő libeg lobog, a kondásé ízeg mozog. Zsírakenem, zsírakenem a hajamat, jobba foglalom magamat, a hajamról lefolyt a zsír, ez a világról nem beszél. Sokan ülnek a kapuba, hogy a fene enné sorra, mindig rólam hajtják a szót, sose hallok magamról jót. Aki engem nem tart jónak, teremtse az Isten lónak, vagy szürkének, vagy falkónak, vagy pedig lenhámos lónak. Vagy szürkének, vagy falkónak, vagy pedig lenhámos lónak.